Sziasztok, én Dominika vagyok. Igyekszünk folyamatosan tartani veletek a kapcsolatot, ezért ma nézői kérésre Rigó Jancsit fogok készíteni. Sokan azt gondolják, hogy ha cukrászdai sütemény, akkor biztosan van benne valami bonyolult, de ez most ebben az esetben nem igaz. Ezt a nagyon egyszerű süteményt a 20. század közepe óta készítik a magyar cukrászdák. Rigó János egy nagyon híres cigányprímás volt, aki Európa szerte, de még Amerikában is fellépett. Egy ilyen útja során Párizsban ismerkedett meg egy amerikai milliómos lányával, Clara Warddal, akit Magyarországon Ward Klárának ismernek. János elvált Barca Mariskától, Klára pedig elvált belga herceg férjétől, és összeházasodtak. Nagyjából 10 évig éltek boldog házasságban. Egy pesti útjuk során lepte meg János kedvesét ezzel a csokoládés szelettel, amit a helyi cukrász Rigó Jancsinak nevezett el. Sajnos a történetnek szomorú vége lett, mert Klára otthagyta Jánost, aki szeretett volna visszatáncolni Mariskához, de sajnos nem járt sikerrel. Kezdjünk is hozzá ehhez az egyszerű süteményhez, ami egyben retro süti sorozatunk első adása is lesz. Első lépésként egy teljesen egyszerű, hagyományos kakaós piskótát fogok sütni. Ehhez először szét kell választani a tojásokat. A két tojást óvatosan egymáshoz ütöm, úgyis mindig csak az egyik törik el, majd finom mozdulattal szétválasztom, és a sárgáját addig táncoltatom egyik félből a másikba, míg mellőle az összes fehérje ki nem folyik. És ha kész, mehet a tálba, és jöhet a következő. Ezután a cukor 1/3 részével felverem a sárgáját, majd a maradékkal a fehérjét. A két habot finoman összeforgatom, majd jöhet bele a kakaóval elkevert liszt. Ilyen esetben a liszt 5-10%-át lehet kakaóra cserélni, attól függően, hogy mennyire szeretnénk sötétre a tésztát. Ha megvan, mehet egy magasabb falu tepsibe, és nagyjából 20-25 percig sütjük 180 fokon. A krém esetében sem gondoltam eltérni a több évtizede bevált módszertől, ezért olvasztott csokoládéval ízesített tejszínhabot fogok a rigóba tölteni. De mielőtt nekilátnék, a piskótát 2 vékony lapra vágom. Mivel étcsokit használunk, ezért cukrozott tejszínhabba csorgatjuk azt, majd az alsó lapra töltjük a krémet, és mehet a hűtőbe dermedni. Most pedig a felső lapot áthúzom egy kis temperált étcsokival, amihez útmutatót a felső sarokban fogtok találni. Kenőkéssel szétkenjük a lehető legsimábbra a csokit a piskóta tetején. Amikor már nagyjából félig meghúzott, akkor forró vízbe mártott késsel óvatosan át fogom vágni csak a csokit, úgy, hogy a piskótát ne bántsam. Ha ez megvan, akkor felhelyezem a betöltött rigó tetejére, és ismét forró vízbe mártott késsel teljesen átvágom a szeleteket. Én most ezt a méretet úgy gondoltam, hogy 3x3 szeletbe fogom osztani, de elméletileg 6x6 cm-es kockákat kellene belőle vágni. Ja, és nagyon fontos, ne felejtsétek el, hogy a kést előbb nagyon szárazra kell törölni, nehogy a csoki foltos legyen tőle. A Rigó Jancsi korának megfelelő egyszerűséggel készült. Van annyira finom, hogy meg tudom érteni töretlen sikerét, és azt is, hogy Jancsi miért ezzel lepte meg szerelmét. Tudjátok már biztosan, hogy nagyon szeretünk gyümölccsel díszíteni, és nem bírtam magammal, úgyhogy a retro változat mellett készítettem egy gyümölcsös díszítésűt is. Reméljük, hogy ti is ki fogjátok próbálni, ehhez a videó alatt megtaláljátok a receptet. Örülünk, hogyha fel is iratkoztok, és ha csokis kézzel is, de mindenképpen nyomjatok egy lájkot. Találkozunk legközelebb is, sziasztok!